Sokára lesz. Mi? El fog működni, nem? Hát. Mit? A lakadom, nem? El kell funni, nem? Hol van a lakadon? Egy? Igen. Gaucsó. Hol van a lakadon? Itt van, nem tudja? Jöjjön, adok egy kis vizet. Adjatok már kis bilét, Csak vicceltem. Várjon, adok. Ad egy kis pénzt, nézze csak, vízre. Adj már 10 rubát, 5 rubát. A fasza, dehogy is. Nincs. De van apróm, de nincs apróm, dehogy. Ez kicsit ezért nem Nincs adok egy vizet. egyeset. Várjon, már is összelökünk egy vízre magának. Hát de rosszul lesz a víztű. Béla. Nem baj az. Béla. Végbéla. 5 rubát, ó, Víz. És mi a vezeték neve? Béla? Béla. Hogy ki? Hogy? Béla. Milyen Béla? A lakatós. Lakatos? Adja meg el 2 rubát hozzá, digesz Elég kevés az. lesz. Eddig ez kevés lesz. Elég lesz. Elég lesz, hát nem hiszi, hogy elég lesz? Elég lesz, mikor Elég jönnek lesz. valaki sokan? Nem. De mondjam már egy viccet legalább a két grivenyig. Valami verset tud? Egy verset. No. Ne, azt mondja, egy jó mondókát mondjon Na valami. mit mondjuk hát, no? Egy jó mondókát. Cigára utát? No? No. Cigártól nem szabad rajta, a tápon menni. Hát nem, még most lehet. Akkor mondjon egy verset. Vagy valamit mondjon. Mindegy, mit, csak mondja. Cigánybábasok. Elrombo. Szó. Cigán muzsika. Na hát mondja már. No. Cigán muzsika. Na hát elejét tanulja De csak. ez élettársa biztos van. Na. Valakit Na, panki hogy hívják? keféljen. Mit? Hogy Szokott hívják? kefélni? Nem. Nem szokott? Nem kell kefé. És Nem szeretkezni? Nem. Nem. Valami nője biztos van. Hát van nekem. Hát most nem nőhöz volt? Azt mondta az előbb nőhöz volt. Hát most meg leüzném majd a később. Hova? Hát Dadabomba. Hát azt mondta Nagydobronyból jön, Gálocsi, azt izére megy, Dimicsőbe megy. Mely Dicsabos Foshá. Most hát. Nézzél Biciklivel? No. Nézzél meg nekem, a kis fizet nincsen már? Nincs. Hát már adtunk pénzt vízre. Jó. Most nincs két, ugye? Dehogy nem, nyitva van az egész. Nyitva. Jó. Na, jó.